Janó nyúzik. 2017. És akkor? Te elmentél italtál, fogtad a kezemet, a fülembe súgtad, hogy nagyon szerettel, de ez már semmi se jelenthet. Vagyok, aki vagyok, leszek, aki leszek, de kettőnk közé senki se szólt bele. Ismertelek már régóta, tudom a járásod, őszinte vagyok, de nem is kicsi. Bevallom, nem félek kicsin. Te vagy a múlt, én a jövő, szeretlek, imádlak, az álmaidban vigyáznak, semmi se óv meg, tudom, hogy hibáztam, de helyre fogom tenni.